Ebben a videóban csak szeretnék egy-két alap dolgot megmutatni az Heliosoft 2-ben, mi hogyan működik, hogyan kell egy új projektet létrehozni, hogyan kell az első kis programunkat megvalósítani benne, illetve szimulációt hogy kell indítani, hogy lehet használni. Mindenki ki tudja választani a számára megfelelő PLC-t, vagy azt, amellyel otthon ő rendelkezik. Láthatjátok, hogy milyen táp szükséges hozzá, milyen ki- és bemenetek vannak az adott PLC-n, van-e hozzá kijelző, belső órája van-e, milyen programnyelven lehet programozni, illetve konkrét típusa az adott modulnak. Itt ki tudjátok választani, hogy létrában vagy funkcióblokk diagramba szeretnétek használni, programozni. Az én videóimban többnyire létra lesz használva, viszont lesz egy-kettő, ahol funkcióblokk diagrammal fogunk feladatot megvalósítani. Ez volna itt a programozói felület. A menüsorban szinte minden fejlesztői környezetnél megszokott dolgok. Itt majd egyet-kettőt a használat során megtekintünk. Itt van 4 menüpont. Az Helio Entry-ben láthatjátok az általatok kiválasztott PLC-nek a fizikai megfelelőjét szimulálva. Ladder Entry-ben itt ugye a fejlesztői környezet, a programozás, Configuration, megnézzük, illetve Text Entry, itt a kimenetekhez, bemenetekhez tudtok kommenteket felvenni. Ezt is majd később áttekintjük. Jobb oldalon van néhány nyomógomb. Ez az első az Edit, amelyben magát a programot tudjátok szerkeszteni. Mellette van a szimuláció, itt tudjátok elindítani a program szimulálását, illetve hogyha van fizikai PLC-tek is, akkor monitorozni tudjátok a rajta lévő programot. Az alsó sorban találhatóak a bemenetek, ugye ezeknek a száma PLC modelltől függ, ezek a fizikai gombok, amelyek a PLC-n találhatóak, markerek, kimenetek szintén modellfüggő, időzítők, számlálók, gyorsszámláló, ezek számláló összehasonlítók, analóg bemenet összehasonlítók, ezek beállítható időzítők, szöveges üzenetet tudtok blokkokban tárolni, magának a PLC-n lévő LCD kijelzőnek a háttér világítása, amelyet akár programból is tudtok be- és kikapcsolni, illetve egy téli-nyári időszámításváltó. Ha megnézitek, markereknél a felső sorban különböző színe van az adott oszlopnak. A citromsárga, illetve itt is citromsárga. Ez azt jelenti, hogy az adott markert, ha innen rakjátok be a programotokba, akkor csak ide tudjátok elhelyezni, mint kontakt. Ha kimenetként akarjátok használni, akkor ez a 4 lehetőségetek van rá, hogy mezei kontaktnak rakjátok be, ugye itt az összes előfeltételnek teljesülnie kell ahhoz, hogy aktív legyen. Ez egy impulzus relé kimenet,
egy impulzusra bekapcsol, egy impulzusra kikapcsol, valamint be- és kikapcsoló kimenetek. Nézzük is meg, tegyünk be egy fizikai bemenetet, sorba vele egy merkert, ami kapcsol egy kimenetet. Közte az üres kontakthelyeket össze kell kötni, rá kell kattintani a szaggatott vonalra. Ezzel az első networkünk kész is van. Nézzük meg a szimulációt. El kell indítani a szimulált PLC-nek a futását. Már fut is. Ha rákattintunk az első kontaktra, akkor az záródik, viszont a merkerre hiába kattintok, nem marad aktív. Ha rákattintok jobb gombbal, és azt mondom, hogy forszoljuk be, igen, akkor tudom bekapcsolni, és így már a kimenetem is aktív. Ha most megnézem az Alio Entry-t, nézem meg, nem, Window és Supervision. Bocsánat, front panel, igen. Tehát itt látom az Alio Entry-t, ugye itt látszódik, és lehet is leföl menni, hogyha nagyobb projektünk lenne. Monitoring, paraméterek, bele tudunk menni a monitoringba, és akkor itt látjuk is. Ez itt maga a programunk. Ha több soros lenne, akkor a többi sorban is lenne megjelenítve programrészlet. Látszódik, hogy az I1-et, az M1-et tettük be, és a Q1 a kimenet. Jó, lépjünk vissza Editbe. Ha most kikapcsolom az M1-et, akkor itt változott a megjelenítési mód. Ezzel akár a LED panelről, az LCD panelről is tudjuk monitorozni a program futását, illetve a változóknak az állapotát. És ki tudjuk kapcsolni azt is. Első kis programnak, illetve a magyarázatnak erre gondoltam. Későbbiekben bonyolultabb programokat is kipróbálunk, illetve több beépített modult is megtekintünk, hogy mi hogyan működik.